A Kossuth utcai emléktáblánál Vas Zoltán történész hallgató mondott ünnepi beszédet, amelyben a pilvaxos ifjak örökértéki összetartására hívta fel az anyaországi és a délvidéki magyar politikusok figyelmét, majd a megjelentek elhelyezték koszorúikat Kossuth Lajos emléktáblájára. A falut újra telepítő Kárász család templomkerti kriptájánál Tarnóci Szaborcs a marosvásárhelyi hagyományőrzők nevében köszöntötte a jelenlévőket, akiket maga is az összefogásra, valamint az ősi hagyományok ápolására szólított fel. Ennek értelmében a délvidéken elsőként átadta Horgosnak azt a két ajándék helységnévtáblát, amelyen a falu neve rovásírással szerepel. Három olyan területet találtunk az elszakított magyar területeken, ahol még nem volt. Ilyen a szerbiai rész, a szlovéniai rész és a burgenlandi Ausztriához tartozó rész. És elhatároztuk, hogy ezen a három helyen egy-egy helységet kiválasztunk, akinek felajánljuk, hogy adományként a táblát elkészítjük és elhozzuk, amennyiben igényt tartanak rá. És így alakult, hogy az első Horgos lett, hiszen a horgosi március 11-i események kapcsán ez adódott, mint első lehetőség. Miután főtisztelendő Gutási Ákos horgosi plébános megszentelte a családi sírboltot, a megjelentek elhelyezték a kegyelet virágait Kárász Benyámin emléktáblájára.